Brum, bum, bum, bum. Brum, bum, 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 bum. Ja, tényleg elindítottam a live-ot, live-ocska. Vagyis én soha nem fogok live-ozni, mert nem engedi nekem, mert kiskorú vagyok még. Ja, tényleg elfelejtettem mondani, hogy nagyon sok autót tuningoltam így, hogy így nem így videóba voltam. Úgyhogy a szaladgálós buszunkat átraktuk rendőrre, és pont ehhez a palihoz jöttünk volna. És azért vagyok minden live-ban ilyen halk, mert nekem nincsen mikrofonom, ha úgy hívják. És most ezt amúgy el akarom adni. Felmegyek publikba, és eladom 10 millióért. Én semmi bajamot adnak. Most lett rajta nyitott rendszer, és most lett rajta ültetés, és most rendőr lett ez, és én vagyok a Delta. Jól van, üljön be hátra, most azonnal, nem szökhet meg. Jól van, elkaptuk őt. Nem? Indulatunk. Most indulunk máshol. Vagyis el a börtönben. Elsőnek fogdára meg, azután börtönben. Megtaláltad a szent helyen. Így van. Tessék, tudok szelni egy részemet. Örülök, hogy nem végeztek veled. Nekem is ilyen. Megvelem. Könyörű leszek. Én csak egy öreg Mi a szar? Kicsúszott az autót, megfogta a sofőrem. A templom felé igyekszik. Mindegy. Itt van szélszelő. Nem ilyet meg, uram, nem ilyet meg. Nem, sehogy, de hogy... Ki kell vonálni hozzám, hogy Jó, most már kikezdtem. Jól van, indulok. Hát itt vagyunk a városban. Ez már nekem is túl furcsa. Visszajövök, miután megjelenítettek a helyzetet. Jól van, indulunk, megszereltetni az autót. És a komta van ázva, és elégre nyomott, 10 év börtön kapott. Micsoda? Mi? Ez nem igazság, csak... Nem! Itt beadottok, hogy megszereltessék ingyen az autót. Oké, és de most ugye nem börtönbe megyek 10 évig. Nem, ez csak ilyen játék volt. Játéknak mondható. Itt is vagyunk. Korábban a kislisztály fogja meg. A jójóval visszazárhatom oda. Ez biztos? Még sosem voltam biztos. Nektek kellene legyengíteni, aztán én megmondom. Vágjunk bele! Lá! Remélem, hogy nem lettek bajom. Elmagyarázzák, hol vannak, de ők elmentek. Hál' Istennek! Most nagyon félek, hogy felokként. És akkor azt mondta, hogy itt le kell mennem. Az emberek azok, akik itt ülnek, nehogy hozzá merjek érni, mert
20 év börtönt kapok, és addigra már 30 leszek. Ezt utálom ebben. Kirepülök a pályában, és most már rendőr leszek, csak egyedül vagyok ott, mert a testvérem nem szereti a karparkingot, úgyhogy jól van, szerintem már bement. Hello, bement a 15 éves kisfiú. Már itt van, igen. Na jó van, megyünk vissza oda, mert ott még vannak nagyon sok. Bám! Hol van? Azt hiszem, így kell. Ja, hát nekem be kellett volna mennem a repülőtérre. De itt is jó, még itt is megírunk abban a városban. Bam! Nehogy, jó. Indulhatunk. Ott is. Aj, miért? Oké, és indulunk. Remélem, hogy itt szabad szálltal menni. A rendőröknek, hogy nem igazolják le. Amúgy itt le lehet. De engem nem, mert én igazgató főnök vagyok, jó? Csak egy főnök, csak egy cigány főnök. De most más városba megyünk, mert egy luxushoz megyünk, és elég messzire. Én már arra fordulok. Ó, így menni. Na most itt lassan. Érdekel mi hazám. Igen, 160 nem lehet itt, mert nincs 160 és én. Most elporogom. 160. 160. Így, 160. Tempomat. És egyenes útra beállítás. 157, 154, 158. Valamikor 160, 170 jó, bravo. De hát itt nagyon sok út van. Micsoda, mi visszafelé megyünk. Ja, na, most van felgyorsítunk. 200. Gyerünk 200. 210. 220. Menjünk jó, gyorsan. Most nem olyan lehet arra viszont, tudod melyik olyan, amit mindig nézek. Hogy hívja a tudod melyiket mondod, a közhal. 700. 720. 700.
700, 800, 900, 1000, azt a... Ehe. Gyorsan jöttek benne. Emberteni kávéz, az erre van állítva. Tövig. Hey yo, hey yo, hey yo. Itt azért már lassítani kell. Megbáltunk olyan 130-at. Oké. De mi a szar? Akkor nem jött Majd azt a tát! lassú is. No! Jaj, Kei, ma felejtsd, mindent adtam neked. Teát, nézd mindent, most lefeküdtem. Oké! Menj odaér, tehát ott van, az asztalon. Oké, most gurulunk. Amúgy már nagyon sok benzint fogyasztottunk így. Most merre is kell menni? Így itt így ide befordulni, ebből itt lesz a nagyváros, hatalmas város. Úgyhogy onnan egyenesen is mentünk volna, akkor is ott kötöttünk valamit jobbá. Most megnézem, hogy milyen driftpárt az autó. Elég oda csapni magát. Nem a cigány van, mi? Jaj. Ráhúzza a kormány. Ilyen szegények, hát meg kell, nem segít neki, valami. De hát ez van még, nagyon rég, meg halkani. Ezt nem is lakta senki, nem? Szerintem a kis szalmat halkatni. Millió van és Igen, valami erre fele kell. Így, ja. Így itt egyenes, így is. Oké. Innen egyenes, úgyhogy hátul ma berakom. helyezkedni, egy gép. Már valaki helyezkedték. És itt egyenes. Már mondani. Éppen most. Fenti. Itt ugrálni a háttérben, azt mondom, hogy pedig a haza. Jól van, és itt ennél majd 10 méterre be kell menni. És ahol itt egyenesben itt lesz, azt hiszem, úgyhogy induljunk is el. Hoppá!
ugye fékeben, itt is van egy bejárat, és külön út van, és nagyon szépen le van betonozva. Ezért mondtam, hogy ezek milliárdosak, és majd a főnöktől kérek el egy kicsi zsuzsót. 100 milliót, 175, 201. Ez körül. Én nem bírok bemenni, mert itt ilyen hőzér van. A kollégáim bemennek. Jó, száltassátok be őt. Száltassátok be őt. Indulatunk. Mamukám. Játhatok. Oké, indulatunk. Elváltok, beállítom GPS-t. Most már. Hangulat azóta, amióta itt jártam. Adj neked 3 bótig, vagy egy dohányt, akkor 3-at kell visszaadni. Meg tényleg legapcsolatot tudok, majd benyitott kiállt, elég úton. Fényben elég. Hangulat azóta, amióta itt jártatok. Jó. Minden rendben. Voltak ugye venni. Teszthez elmintát. És? Azóta? Azóta se tudod, hogy mi történt? Ja, fogalmat nincsen. Önmatíts, ne nevenítsük fel ti történeteteket, ugye itt arról van szó, hogy van 2 közös gyermeketek. Egy kisfiú? Jó, indulunk is. Anyukádékhoz. Nem, hogyha jól emlékszem. Nem messziről jöttetek ti. Nagyon messziről. Azért jöttünk el utánkor. És igen, én hanvárom, és nagyon szeretnék. Elviszik őt, de minden nap bemegyek majd hozzá, és le is kapcsolom a riasztót, hogy ne legyen neki rossz. Nem is értem még engem. Küldök. Nem sokára tudjuk. De nem annyira messziről, csak innen jó messziről. Nem erről a így rendőrségiről. Más rendőrségiről, a budapestiről. Szóval. Teremtette benne Meghalt azóta is jókat mosolyogsz ezen, de válaszokat igazából nem nagyon tudsz adni továbbra sem, hogy Brittany miért nem hasonlít a az édesapjára. Hogy lehet az, hogy amit börtönben volt. Csak ugye úgy mentél el otthon, mindenki tudja ezt az országot. Ha! És mégis teljesen mentél haza. Úgy fejeztettek itt a mindegyikből a Nem likvidet. szeretnéd így utoljára őszintén elmondani a párodnak, hogy Ha én lefelé is hát én akkor mondom. amíg ő benn volt a börtönben? Pont azért folyt ki belőle a likvid, már lefelé így tartottad. Próbáld meg, anyósokat meggyőzni. Mondtam, hogy ne tartsd úgy len. Kettő hónapról a Britanul semmi nem történt. Ha itt van mellett. Menj be. Vették a gyermeket, miért gondolkodnak? Rendeződünk már rendesen. És így ennyi lett volna a videó, 20 perces. Valakinek 10 perces szokott lenni. Így most előveszem ezt a szart. Hangulat azóta, amióta itt jártatok. Jó. Minden rendben. Voltak ugye venni
Ja. Szavaztok, ezt küldtem nektek. Azóta se tudom. A kezemben a tesznek az eredmény. Tekintsétek meg, lássátok ezt a videót. Szeretnék megkérdezni benneteket arról, hogy megengeditek-e, hogy felolvassam nyilvánosan a Like, nyomjatok. te is beleegyezel, Anikó? Nem tudom, hogy mi a... Történik akkor, hogyha kiderül, hogy Petali nem Marcitól. Nem tudok rajzolni. Szavaztok. Vigyázz! Mert jön a kúróka! Ping-pong, mai másik, pikaság, pikaság, széjjúni! Csodálatosan beszél.